Sziasztok, Szőke Attila a Beatmaker Teamtől, és ma egy veges pecát csinálunk Molnár Gábor barátommal és csapattársammal itt a Carp Centrum horgásztavon. Hát ilyenkor december közepe felé veges módszert választottuk, amely sokkal könnyebben bírja kapásra a kisebb-nagyobb testű pontjukat. Megpróbáljuk. Szerelek nektek egy veges pecát, összerakom full, belocsolva és bedugva. Ezt láthatjátok majd összesen. Első körben kiválasztjuk a csalit, hogy mit szeretnénk fölrakni. Az új termékeink közül én ma a mangos ízesítésű 6-os, 8-as, illetve 10-es, 12-es pelletek, Wafters pelletek közül egy 10 mm-es csalit fogok választani, amit egybe fogok tenni. Kétféle termék van benne, a 10-es, 12-es dumbbell formátumban. Az előkét csak egyszerűen átbújtatom az alsó karikába, és gyönyörűen átfűzöm rajta. Ez egy teljesen egyszerű és relatív gyors cserét tesz lehetővé. Fogjuk és így komplett az egészet átbújtatjuk, és utána fogod, így meghúzod, és megvagy. A csalit ezután rakjuk fel. Egyszerű. Mint bármi mást, ugyanúgy fölcsalizzuk. Nagyon szeretem ezt a fajta csalizókészséget. Csalitű és a stopper egybe van, éjszaka világ itt nem lépsz rá, nem hagyod el. Szóval így nézünk ki, fönt van a csalink a bagbe, illetve a szereléken. Ezt fogjuk berámolni egy bagbe. Arra az egyre kell figyelni, hogy a bag az a méretű legyen, ami nektek kell. Ez az egyik fel, a másik fele ne legyen savanyú keserű, mert úgy alaknak se fog tetszeni. Ezt a baget simán így ki szoktam nyitni, és azzal kezdjük, hogy bagbe pakolunk egy kis pelletet. Ez a pellet, ez 2-es, 4-es, hidegvízi, melegvízi, attól függ mikor és hol horgáztok rá, bármilyen típusú lehet. Természetesen én most a Premium Pellet Mix 2-es, 4-es szemű vegyes beatmakeres csalit, illetve pelleteket használom. Ha ezzel meg vagyunk, körülbelül, hogy látjátok, egy ilyen negyedik töltöttem. Erre teszem rá először is a csalit kell belehelyezni, aztán így oldalra szoktam tenni, egy picit meggyűrködöm, és nagyon szépen ráteszed az olmot. Látszik is, hogy így oldalt helyezkedik el maga a csali, alatta van a horog. Szépen középre állítod, semmi faxi nincs benne, egyszerűen megoldható. És csak lapátolsz rá egy-két pelletet. Én azt így megszoktam egy kicsit rázni, mindig elhelyezgettem benne, hogy nagyjából középen álljon, mert azért a cél az, hogy jól álljon benne. Ezek a pellettek, ezek zseniálisan vannak kialakítva, mindenféle fajta piros, sárga, barna, fekete pelletekkel. Ezeket nagyon szeretik a pontok. Ezt így az egészet így megfogod, összefordítod, és elkezded tekerni. Szépen óvatosan. És abba, hogy tekered, kicsit zömül, kicsit megy össze,
gyönyörűen összeáll. Gyakorlatilag, ha ügyesen csinálod, ez majdnem, hogy kőkeményre össze lehet gyűrni. Ha ezzel így nagyjából megvagy, és összegyűrted, kemény, fogod, megnyalazod az ujjadat, és azzal is összetekered, és gyönyörűen összeáll. Így, ebben a formában. Én minden esetben le szoktam hajtani a dobás miatt a két sarkát, ezt is ugyanígy megnyálazod, egy picit ráhajtod, megfogod. Itt is összezömíted egy kicsit. Összerakod. És gyakorlatilag kész a bag. Ez dobható állapotban már. Ebbe szoktunk különböző géleket, illetve adalékanyagokat juttatni, és az acska sima megszúrásával. Majd ezt is megmutatom. 55-ös dobóelőke van nekem bekötve, annak a vége csak simán meg van kötve egy hurokba. Ebbe a hurokba fogom felrakni a kézbeget, ami nagyon egyszerű. Kézbegem van a végén egy hurok, ezt csak így átrakom rajta, és a beget a hurkon átrakom. És az egész gyakorlatilag így néz ki. Természetesen a hozzáillő Mango Fluo juice-zal fogom a baget feltölteni, ezt is megmutatom. Kézbaget tetszés szerint egyébként mindegy, én fölül szoktam minden esetben, csak simán így megszúrod, és a Fluo juice-t elkezded belepumpálni. Gyönyörűen látszik, hogy megy bele a Fluo juice. Tetszés szerinti rakhattok akármennyit. Én azt gondolom, hogy ennek így nagyjából elégnek kell lennie. Kapok vissza. És így néz ki. Ezt hagyhatjátok egyébként egy 3-5 percig, abszolút PVA barát, egy 3-5 percig is, hogy kifejtse a hatását, egy kicsit elkezdje oldani, puhítani a pelletszemeket benne. Talán akkor a leghatásosabb. Dobjuk be!